Nagyon sokszor volt, hogy álltam egy falu színpadán, becsuktam a szemem, és elképzeltem ezt, ami itt most van. Zenei innovátorok voltunk akkor. Nagyon sok ilyen zenei innovátor volt az elmúlt évtizedekben. Ilyen például most Azi. Valami olyat csinált, amit még senki, és izgalmas, és robban. Mi ilyenek voltunk akkor. Akkoriban még nem nagyon volt divat a nagy látvány magyar zenekaroktól színpadon. Jöttünk mi a rengeteg tűzzel, a rengeteg látványelemmel, a farkasokkal, a jelmezeinkkel. Igazából, amikor színpadra mentünk, az nem csak egy koncert volt, valami olyan volt látványban is, meg zeneileg is, ami még előtte soha. Most is egy olyan technikai látvánnyal készülünk, ami nem volt még Magyarországon. Szerettük volna már a Budapest Parkban is használni, csak aztán sajnos technikai engedélyek miatt nem lehetett használnunk. Úgyhogy ezért is várom a Dómot nagyon. Igen, 2025. március 22. Másfél órát álltak sorban, csak azért, hogy elmondják.